Namaste. És egy picit egyenesen állunk, talpakat leföldeljük. Lapockákat hátra húzzuk, medencét egy picit alá simítod. Egyenesen állunk, vállak hátra. Elosztjuk az egyensúlyunkat. Kis lábúj, nagy lábúj sarok bele, gyökerezik a talapba, és belégzéssel megemeljük a karokat. És kilégzés csak visszalenged. Belégzés fel, és kilégzés visszale. Belégzés fel, és kilégzés mély előrehajlás, leenged. Kis előrehajlás, és vissza érkezünk. Következő belégzése újra felegyenesedik, és leengedjük a kezeket, ímatartás. Belégzés fel, kilégzés, karokat le. És karok leenged. Még egyet fel, és kilégzés, mély előrehajlás, lejövünk. Kihúzzuk a hátat, kis előrehajlás, kilégzés, vissza le. Belégzéssel újra felegyenesedünk, és maradunk egy picit fent, nézhet az ujjak után. És kilégzés, lehúzod a kezeket, visszaigazítod esetleg a medencédet, ha elcsúszott, és leengednek a tenyerek. Belégzés, lábújhegy, kilégzés, le. És vissza. És vissza. Belégzés fel, és kilégzés, leengedünk. Következő belégzés kitartjuk, belégzésnél felmarad, és kilégzésre emelnek fel a karok. Belégzés magasabb, kilégzés, leenged. Belégzés fel, kilégzés, le. Még egyet belégzés fel, kilégzésre, figyelj, mély előrehajlás. Kihúzod a hátad, vissza leengeded magad, és belégzésre újra lábújhegyre feljövünk. Figyelsz, hogy egyensúlyra tartod a csípőt, és leengednek a karok, leengednek a lábak. Megyünk pár napüdvözletet, akár a matrac elejére is jöhet. Belégzés fel, karok, kilégzés, mély előrehajlás, leenged. Kihúzza a hátat, kis előrehajlás, vissza le. Hátralép jobb lábbal, letehet a térded, jövünk fel, és vissza. Fekvőtámasz, térdmákos elkapocs, belégzés, feljössz. Kilégzés, lefele néző kutya, akár megtarthatjuk. 5 be- és kilégzés, itt közben igazgatod magad, akár kicsit lépeget, rövidítheted a terpeszt, hosszabbíthatod. Laza nyak, laza fej. Három. És a következő légzésszünetben megemel a jobb lábad, előre lépsz és belégzésre emelnek fel a karok. Figyelsz, hogy stabil marad az előső lábad, lapockákat össze, és kilégzés, mély előrehajlásba jössz. Kihúz a hát, és vissza leenged. Belégzés, felegyenesedünk. Kilégzés, leengednek a karok. Belégzés fel, mély előrehajlás le. Kihúz a hátunk, vissza leenged. Hátra lépsz jobb lábbal le a térd, memelnek a karok. Kilégzés, fekvőtámasz. Kobra vagy nagy kobra, vagy felfele néző kutya. És lefele néző kutya. 5 belégzés nyit. Közben igazítod a hátat, nyújtod a térdeket. Nem lógunk bele mellkasból.
Aktív karok, tolod a tenyereket. Megemel a jobb lábad, előre lépsz, bal tér le, belégzés, karok fel, és kilégzéssel mély előrehajlás. Kihúz a hát, vissza leenged, belégzéssel, felegyenesedünk, és leenged a karokat. Még egy kör belégzés, felnyújtózunk, tartod a törzsödet, vissza leenged, kihúz a hátad, mély előrehajlás. Jobb láb hátra, fel, deszkapóz le egész a talajig, fel, nagy kobra vagy felfele néző kutya, és vissza, lefele néző. Újra 5 be- és kilégzés, nyit megtartod. Visszaállítod a pulzusodat, megigazítod, hogyha esetleg valahol jobban fel kell tolni, le kell tolni. Emel a jobb lábad a levegőbe, jól nyújts ki a térdeket. Előre lépünk, bal láb, hátul áll talajba. És vissza, mély előrehajlásba leérkezünk. Kihúz a hát, vissza, leenged. És újra felállunk. Kezeket magad elé. Megtartjuk egy imatartásban. Következőre felnyújtóznak a karok. Enyhe hátrahajlásba érkezünk, ha engedi a törzset, ha engedi a hátad, és kilégzéssel leülsz, mély előrehajlásba leenged. Napüdvözlet B, belégzés, beleülsz a székedbe, kilégzés. Picit megtartjuk. Még egy belégzés, és kilégzés, mély előrehajlásra leengeded magad. Kihúz a hátad, kis előrehajlás, és vissza lejövünk. Hátralépsz jobb lábbal 45 fokos szög, harcos 1-es fel. Kilégzés, harcos 2-es. Belégzéssel jól megnyújtózunk, kilégzéssel visszalegyezel a talajra, fekvőtámasz, és engeded le magad a talajig, belégzés, felfele néző kutya, vagy ha nem enged, akkor nagy kobra, vagy akár simán kis kobra. És ebből egy lefele néző kutyát is megtartjuk. Ha kell, igazítod a magad, lazítod a nyakad. Emel a jobb lábad, le, előre, harcos 1, és harcos 2. Figyelsz a lábakra, megtartod, és visszalegyezünk. Újra fekvőtámasz, felfele néző kutya, vagy nagy kobra, és vissza, lefele néző kutya. 5 belégzésnyi. És közben nyújtózunk fel, toljuk a térdeket. És ebből előre sétálsz a kezekhez, mély előrehajlásban nyújtod végig a hátadat. Kis előrehajlás, és vissza leenged, belégzéssel újra szék, emel a mellkas, és kilégzés, vissza, hegyállás. Leengedjük a kezeket, és 3-4 belégzésnyit itt maradunk.
akár az ujjai légzés is jöhet. Próbálsz végig az orron be és az orron kilégzésnél maradni. Belégzéssel újra felemeled a karokat. Hátrahajlás. És kilégzés, mély előrehajlás, leengeded magad. Kihúz a hátad be. Kilégzés, vissza le, és újra székbe érkezünk. És picit jó mélyen beleülsz, megtart. Fel a tekintet, lapockákat le, vállakat el a fülektől, ujjak nyújtóznak, toljuk bele talpakat, és még 2 belégzésnyit. Következő kilégzés, mély előrehajlás. Ebből hátralépsz bal lábbal, 45 fokos szög, harcos 1 fel, harcos 2-es. Visszalejössz a talajra, hátralépsz fekvőtámasz, és már engeded le magad, és jössz fel, nagy kobra vagy felfele néző kutya. És hátra lefele néző kutyába megtartjuk 5 belégzésnyit. Jól told el a talajt. ...45 fokba átfordítjuk a jobb lábat, bal emel, jól nyújt a térd, előre lépsz, harcos 1, és harcos 2-es. Egyenesek a lábak, lapockát tartjuk, vissza lejövünk, hátra fekvő támasz, leenged a talajig, belégzés fel, lefele néző kutya hátra, és megtartjuk 5 belégzésnyit. Végig jól nyújtózunk. És ebből vagy előre sétálunk a kezekig, lehet több kisebb lépés, vagy 2 nagy, vagy akár előre nézhetsz az ujjakig, előre lépsz, mély előrehajlás, vagy ugrasz, kihúz a hátad, vissza még egyet le, visszajövünk a székünkbe, és vissza leenged. Megtartjuk a légzést, húzzuk be a hasat, lapockákat, toljuk le a fenekünkig, nyújtjuk a karokat, és felegyenesedik. Leengednek a tenyerek magunk mellé, lábakat leföldeljük, és visszaigazítjuk a pulzust. Arcizmok teljesen lágyak, szemhéjakat nem feszítjük. Belégzésre nyújtózunk fel, kilégzés, enyhe hátrahajlás, told le végig a talpakat, engedd hátra a karokat, és mély előrehajlás, vissza le a talajhoz. Kihúz a hát, és újra mély előrehajlás. Belejövünk újra a székbe, megtartjuk 2, 3, 4, 5, és vissza, leenged. Hátralép bal láb, 45 fokos szög, harcos 1, harcos 2, vissza, lejössz a talajig, fekvő támasz, és térdmelkas rákapos, hogy egészen leérkezünk. Belégzés fel. Nagy kobra vagy felfele néző kutya, amikor elemelkednek a térdek és a talajtól. És lefele néző kutya, hátra nyújtózunk, megtartjuk. Vigyázz, hogy mindkettő lábad, mindkettő tenyereden egyformán osztódjon le a testsúlyod. Belégzéssel előre engeded magad fekvőtámaszból, vissza le a talajra, kis kobra fel, vagy nagy,
felfele néző kutya, akkor elemelnek a lábak, és lefele néző kutya, vissza-hátra, jobb láb, 45 fokos szög, bal láb, emel, nyújt a térd, harcos 1, kinyit harcos 2-es, és visszalejövünk, lelegyezünk, fekvő támasz, le a talajig, fel, és lefele néző kutyában megtartjuk. Lassú, mély ki- és belégzések. Próbálod ezzel visszaállítani pulzusodat, lapockákat szúrjuk össze egymáshoz. Tenyereket jól bele a talajba, és ebből vagy 2 nagy lépést előre, vagy előre ugrasz, vagy csak simán sétálsz, ami éppen jól esik a mai napon, mély előrehajlásból. Kihúz a hátad, kis előrehajlás, le. Belégzéssel újra bele a székünkbe. Picit itt elidőzhetünk, és vissza felegyenesedik. Hegyállás. Leengednek a karok. Talpunkkal végig gyökerezünk, visszaigazítjuk a medencét, végig vállakat, hátra leenged, tartjuk a lapockát, tartjuk a hasfalat, és még egyet beleülünk a székünkbe, most már lábujjakra, belégzéssel újra hátrahajolunk egy picit, ami engedi a mellkast, kilégzéssel visszalejövünk, mély előrehajlás. Kihúzzuk a hátat, aktív lábak, vissza leenged, és lábújhegyre érkezünk bele a székünkbe. Hopp, figyelsz, hogy az egyensúlyra, mintha téglát tartanál a combok között a fenekeddel, és kilégzés, mély előrehajlás, maradunk lábújakon. Ha kell, otthon téglát veszel, vagy könyvet, vagy párnát, és megemel, felhúzod a bal lábfejedet magadhoz, jól spiccel, kinyújt a mellkas, és vissza leenged. Jobb lábfejed felhúzod, spiccelsz, és vissza leenged. Leteszed a sarkakat, mély előrehajlás, vagy átfogod a bokádat, lábszáradat, combodat, ha kell, hajlítod a térdeket. Nem feszítesz nyakból, nem feszítesz állkapocsból. Ebből kihúzod a hátat, kis előrehajlás, vissza leengeded magad. Újra bespiccelsz bal lábbal, hátra nyújtod, és leengeded a talajra, letesszük a bal térdet, jobb lábfej viszont felemelkedik. Jó? Felnyújtóznak a kezek, és engeded le a csípőt, picit hátrahajolsz, és megemeljük a sarkunkat egész végig. Engeded bele jól a csípődet, ha túl sok, akkor leteszed a lábfejedet, vagy, és figyelsz arra, hogy végig egy vonalban van a bokád és a térded. Még engeded le a mellkasodat, illetve a csípődet, előre leengednek a kezek, hátra nyújtóznak a lábak. Figyelsz, hogy a medencéd egy vonalban marad. Vissza, előre enged, újra hátra. Tolod bele a sarkaidat, lábfejedet hátul felfeszítheted. Csak addig mész hátra, amíg nem gömbölyödsz, előre toljuk a mellkast, jó? Még egyet vissza előre, leengednek a csípők, bal tenyér maradhat a talajon, és jobbal körzöl egyet hátrafele, megmaradsz magasban, vagy ha jól esik, nyithatsz egy kicsit hátra, és vissza, leengeded, beteszed most már a talajon belőle a lábakhoz, és bal kézzel körzöl egyet. Tekintend felfele, egy picit most már előbbre viheted a testsúlyodat, és megemelheted hátul a lábadat. Ha engedi a csípőt, ha nem, akkor csak jól beletolod a sarkakat, lábfejedet, és próbálsz átnyújtózni a fejed felett, egy vonalt alkotni a bordáiddal, és újra leenged a kezed előre. Egy picit távolabb kerülünk most,
és ebből megemel a hátsó lábad. A jobb kezeddel hátra nyújtózol, és egyet körzünk hátra. Figyelsz arra, hogy a csípőd egyenesen marad, akár engedheted le. Vállakat szétforgatjuk, lapockákat húzzuk össze. És told fel a hátsó térdedet szépen. És ebből vissza lejövünk, ugyanolyan távolba érkeznek most már a két karok, felfeszít a hátsó térd, és nyújtózunk, akár újbegyekbe jövünk elől, hasfalatat aktív, ez az visszasétálunk, és a jobb lábunkkal óvatosan hátralépünk, háromlábú kutyába felnyújtózunk, egy picit kinyithatjuk a csípőt, egy kicsit beforgat magad alá, körzöl, hátra még egyet húzhatod be, és ellenkezőileg jó nagy köröket leírunk. Egyszer kívülről, egyszer belülről, és végén visszaleenged a talajra, lefele néző kutyában jól megnyújtózik. Előre enged, deszkapóz, és csak elemeljük az egyik láb, másik láb, végig tartod a csípődet. Egyik láb, másik láb. Ha túl sok, akkor egyik láb, másik láb. 4 kézlábból, jó? 1, 2. Figyelsz, hogy végig elő van a testsúlyot, tartjuk a hasfalat, és leenged, vagy visszaér deszkapózba, egész láb talajig, vagy térd meg a selkapocs, belégzés kiskobra, és picit megtartjuk. Lábfejek összeérnek, elemelheted a tenyereket, kinyújtjuk előre, egy picit hátrahozod, összefogod az ujjakat, és húzod el a távolba. Kicsit mozgathatod magad, a hasfalat behúzod, visszanyújtóznak a karok előre, tekintet lefele, és leteszed a homlokodat a tenyereidre. Kicsit kifújod. Szétnyitjuk a karokat, megemel a bal lábunk, és átfordulunk a jobb kezünkre, bal kézzel akár nyújtózol fel, csípőt tolod vissza előre, és ezt picit megtartod, jól gördülsz át a bal, illetve a jobb válladra, ha esetleg a bal oldalra kezdted, akkor a bal válladra. Mindkettő lábad aktív, hátsó sarkunk a talajon van. És ebből visszafordulunk le a tenyér, és jön a másik oldal, jó? Teljesen leír a talpad, kezek hátra jöhetnek, másik lábunk nyújtózik a távolba. Kezek maradhatnak fenn, vagy hátra nyújtózol, vagy a csípődre is teheted, amit aztán végig tolunk vissza, és próbálsz rágördülni jól a bal válladra. Vagy akár le is hozhatod magad elé vissza a kezeket, és tolod hátra magadat. Jó? Amelyik neked az mai opciód. És utána itt is visszanyújtózunk, megemel a lábad, visszagördülünk, még behúzzuk a kezeket. Válmagasságba újbegyeket tartjuk, és feldomborítunk, lehomorítunk. Domborít, homorít, domborít, homorít. És aztán megtartod egy picit domborítva újbegyeken, illetve homorítva könyököket tartod távol, próbáld a mellkast fel lábujjakkal, nyújtózunk a távolba, és igyekszünk fel a nyakunkat, nem dobjuk hátra, hanem tekintet előre megy, és ebből vissza szépen leenged. Elemelnek a karok, lapockákat összehúzod, előre nyújtóznak a karok, megemelnek a lábak, és ollózunk. Váltott kéz, váltott láb. Spiccelsz végig, orrhegyet lent, vagy emel a fej, de nem feszít nyakból. Megemel, hátul összekulcsolnak a karok, belégzés fel, lábfejek össze, és kilégzés, leenged, újra visszahúzod a kezeket, leteszed a fejed. Visszajövünk, belégzés kiskobrából, lefele néző kutya. Picit megnyújtózol,
megigazgatod magad. Ez az, szuper. Jó, megemeljük a bal lábat, és előre visszük most a távolba. Jobb lábunk lent van, bal kézzel felnyújtózunk. És ebből megemel a bal sarok. Ha kell, akkor egy picit közelebb húzod a lábadat, beigazítod. Ha sokkal karokkal fent, akkor hagyod csípőn, vagy akár a térdeden, egykezes verzió. Jó? Ha engedi a csípőd, megemeled hátul a lábad, és emeled fel a lábfejedet, tartod a hasfaladat, tartod a törzset, térdet nyújtod hátra, kétkezes. Ez az engedd le a csípő, tartod a hasfaladat, szombokat, térdedet nyújtod fel hátul, és vissza leengeded a karokat, letesz a csípő, nyújt hátra a lábad. Előre, hátra, előre, hátra. Ez az is, leenged. Belégzéssel nyújtózunk hátra, megemel a hátsó lábunk, és megállunk a vállunk felett, felfele. Csípőt húzzuk be, ha akár opció, akkor hátra, vagy vissza le, térdedet, csípőt nyújtjuk le, és visszahozzuk befele, beteszed a kezedet a lábad mögé, teljesen ne látszódjon ki, és ebből körzöl fel, jobb kézzel. Tolod a csípődet, engeded le, válladat tolod a térdedbe, és akár előre is nyújtózhatsz, emeld a csípőt, tekintet lefele, majd mehet felfele, ha engedi a nyakad, és jól a távolba lehozzuk a jobb kezünket, megemel a bal csípőnk, és most körzünk a másik karunkkal, megyünk a távolba, toljuk fel a térdet. Visszaenged, most ugyanabba a távolságba helyezzük a két kezünket, és jól engeded le a csípődet. Kell ekkor egy picit kijjebb sétálhatsz még, vagy távolabb a karokkal is jól húzod szét magad, tolod fel a hátsó térdet, tartod a csípőt, leengedheted a könyökeket is akár. Ez az. Jó, ez a gyík póz. Jól toljuk a csípőt, toljuk bele a talpunkat elől a talajba, és visszajövünk kezekre, hátralépünk fekvőtámasz, vagy akinek opció ma, akkor leteszi a térdeket, és így emeli a lábat. Jó, közelebb jössz akkor az asztalpózba, és 1, 2, végig maradunk csípő magasságban. Jó? Aki a deszkapózt választja, 1, 2, végig nyújt alá térd, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és még 2, 9, 10, és leenged a talajra, kis kobra fel, hátra nyújtóznak a karok. Ez az, lábakat még lent tartjuk, asunkat húzzuk be, és próbáljuk emelkedni, tenyerek felfele, és vissza behozod a kezedet, leengeded a homlokodat, vagy elfordítod az arcodat az egyik irányba. És átlélegzed egy picit. Visszanehezed a testcsődet a talajra. Ez az. Ellazít a medencét, átmozgatod. Jó, kinyújtóznak előre a kezek, visszahúzod a válladat a helyére, lábak hátul együtt, medencénk bent van, az orrunk a talajon, vagy a homlokunk, vagy akár meg is emelhetjük, emelnek a karok, lábak, jó, és váltott, bal kéz, jobb láb, végig nyújtanak a térdek. Vállakat vissza, nyújt a könyök, nyújt a térd, és váltakozva. Lehet lassabban is, és megállsz mindkettővel, hátra nyújtózik újra a kezed, lábak össze, jössz fel mellkasból, és kilégzés vissza, leengeded karokat, behúzod újra magadhoz, vissza a kezeket
vállak alá, jó, könyökök merőlegesek a talajra, és belégzéssel domborít, kilégzéssel vissza homorít. Domborítasz, és homorít le. És homorít vissza, leengeded, lazít a mellkasod. Ez az is, megtartjuk homorításban, jól összehúzzuk a lapockákat hátul, vállakat viszont leengeded. Ha kell, közelebb húzod a kezeket, vagy előbbre viszed a mellkast. És tolod fel magad egy opcionális nagy kobrába, amit megenged ma a hátad, lábakkal nyújtózunk, mellkast tolod előre, lapockákat össze, jó legyen egy kis hátmunka is benne, lábakkal nyújtózunk hátra, és ebből szépen vissza. Megengeded magad, tenyerek hátra, kell hátra tolod magad, és leülsz a sarkaidat, térdeket nyithatod szét, kezek vagy maradnak elől, hátul, vagy behúzod a homlokod alá, ha esetleg nem érne le a fejed. És teljesen egyszerű hasi légzés. Próbálod tágítani a mellkasodat is, a bordákat is. Majd visszaadod a kezeket magad mellé, és csíkolyáról csíkolyára felgömböldünk, behúzod a térdeket egymáshoz. Felnyújtózunk a karokkal, lenyitjuk őket oldalra, vállmagasságban, és csavarjuk jobb tenyér, bal tenyér, és mindig a felfele néző tenyérre megy a tekintetünk. Igyekszünk végig vállmagasságban maradni. Hát az is mindig oldalra nézésnél kilégzés, mindig visszanehezedünk a sarkunkkal, illetve a sarkunkba. Ez az, és aztán vissza, megáll, leengednek a kezek. Belégzéssel felnyújtózunk, leengeded hátra a lapocká, illetve tarkódnál összefonod az ujjakat, nyitod a mellkast, és pici hátrahajlásba jössz, próbálod tartani a mellkasodat, és belenehezedünk az ülőizmokkal a fenekünkbe, tartod a hasfaladat. Jó? Csak addig menj, amíg engedi a hátad. Ha úgy érzed, hogy mai napnak itt a vége, akkor ezt tartod meg. Jó? És próbáld a lapockákat összekönyököket tágítani, viszont ha esetleg úgy érzed, hogy ma ez egy opció, hogy jól belehajol, mellkast viszont tolod fel, érezd a lapockákat, jó? Told fel a mellkast, és ebből nyitunk, akkor ez is kilégzésre, ebből beledomborít. Vállakat leenged, belégzés fel, beleülünk a sarkunkba, tartod a hasfaladat, és domborít vissza. Belégzés fel, kilégzés le, domborítunk, nyit a mellkas, és domborít. Még egyet felnyit a mellkas, és visszadomborítunk, jól engeded le magadat. Akár teljesen le is ülhetsz vissza gyermekpózba. Akár opció a sarkakat is felhúzhatod. Jó, itt akkor kicsit figyelsz, hogy a nyakad nem törik be, akkor előbbre húzod a kezeket. És akkor mindig tolod egy picikét hátrafele magad. Ez az. Visszaülünk a sarkunkra, belégzéssel feljövünk. Jobb kéz marad fent, bal kezet hátra hozzuk, és a jobb kézzel megfogjuk a bal ujjainkat hátul. Jó? Ha összeér, akkor az nagyon szuper, ha nem, akkor van heveder, vagy kötél, vagy bármiféle eszköz, amivel tudunk otthon létezni és működni. Jó? Feljövünk térdekre, ebből előre lépünk jobb lábbal, engedjük le a csípőt. Kezeket végigpróbálod hátul összetartani, jó? Lábfejedet hátul visszafeszíted, megemel a jobb lábfej. Engedd le a csípő, mellkas nyitódik hátra, tartod a hasfaladat, minthogyha a bal térdedet szűken be akarnád húzni a jobb sarkad irányába, és engeded nyitni fel a mellkast.
tekintet mehet felfele, vagy végignézheted az orrodat, tartod a fenekedet, tartod a lábujjakat, ha sok leteszed a lábcsarkadat. És ebből vissza óvatosan előre hajolsz, engeded le magad, próbálod egy vonalba helyezni a csípődet a hátaddal, majd ha csak ameddig érkezel. Ez az, visszatolod magad, belégzés, visszafelít a lábfej, és így próbálunk előre hajolni. Ha eddig érkezünk, akkor eddig érkezel, és egy picit csak ráhajolsz. Ez az. Ebből kiengedjük a kezeket, lehelyezed bal kezezel, jobbal egy picikét körzünk, figyelsz arra, hogy a medencéd egy vonalban legyen hátul. Visszajövünk előre, és egy lefele néző kutyában. Megnyújtozunk, figyeld a két oldalat közti különbséget. Előre jövünk fekvőtámaszba, vagy deszkapóz, és picit megtart. Figyeld a két oldalat közti különbséget, és ne csak a vállaknál állj meg, hanem nézd, hogy esetleg a sarkaid, a lábszáraknál van-e valami változás. Vissza lefele néző kutyába. Lejövünk újra, deszkapóz, leengeded a térdeket magad alá, visszaülünk a sarkunkra, jövünk fel, belégzés, ellenkező oldal, bal kéz jön, hátra, ha kell egy kis segítség, megfoghatod, és jobb kézzel fogod az ujjakat, jó? Ha esetleg úgy érzed, hogy az egyik oldalon nem kellett segítség, a másiknál viszont jól jön, akkor a másiknál hozol egy hevedert. Jó? Nem minden nap ugyanolyan, lehet, hogy éppen az egyik oldal teljesen simolékony, a másikkal viszont kicsit jobban oda kell figyelni, akkor tedd azt, ott a heveder, beigazgatod magadnak. Jó? És nem jelenti azt, hogy ez most egy rosszabb nap, vagy egy kellemetlen nap, hanem akár lehet, hogy ennek az oldalnak több odafigyelésre van szüksége, vagy ezt az oldalt jobban megterhelted munka közben, bármi egyéb közben. Picit megtartod. Ez az. Jó. Figyelsz a légzésre, figyelsz arra, hogy nem toljuk ki magunkat. Ez az. Felegyenesedik. Előre lép a bal lábad, leenged a csípőt. Végigpróbálod tartani hátul a karodat, fel a lábfej, és ebből egy hátrahajlás, lapockákat húzod össze, engeded a mellkast, ha sok, újra leengeded a térdedet, egy csípőt le, a kezeddel tomhatod hátul bele a mellkasodat, és vissza előre jössz, mély előrehajlásba, egy vonalba kerülünk. Ez az, hátra kinyújtózunk, és így belehajolsz. Jó, emeld végig fel a vállakat, mindkettőt, vissza előre, és hátra. Ez az, ebből kioldod a karokat, leengeded magad, bal lábad hátra visz, és egyet csavarodunk még felfele. Figyelsz itt is, hogy a feneked nem jön fel, nyújtózol. Vissza előre, enged a kezed. Jól behúzod a sarkadat, és hátra lépünk, sima deszkapóz. Vagy ha mégis valaki opciónak választja, akkor ugyanúgy maradunk. 4 kézláb, és innen emelgetünk. 1, 2, 3, tartod a csípődet, 4, 5, 6, vagy aki deszkapózból volt, 7, 8, 9, 10, megtart, és egyet nyitunk jobb oldalra, tolod fel a csípődet, emelheted a lábadat, akinek sok, akkor az alkartámaszba jön, spiccelünk, csillag, vissza leenged, másik oldal, felfele akarok, figyelj, spiccel a fenti lábad, és újra leenged, lefele néző kutyában megpihenünk, 5 belégzésnyit.
Ebből megemelő a jobb lábunkat, előre lépünk. Belégzéssel felnyújtózol, leengedjük simán a karokat. Bal kéz felmegy, és dőlünk át oldalra. Ez az, vállakat vissza, le a csípőt. Tartod egyenesen magad, és nyújtjuk a bal oldalunkat. Akár tarkóra teheted a kezedet, és egy picit felnézhetsz, vagy beletolhatod a fejedet, és jobban emelkedik a mellkas. Viszont figyelj erre, hogy nem dőlünk bele derékból, végig behúzod magad alá a csípődet, érezd a csípőnyújtást. Visszanyújtóznak a karok, hátra engeded magad, még egyet ráhajolsz, ellenkező oldal, és vissza. Előre beleengeded magad, ebből simán átcseréljük a lábakat, újra feljövünk, lent marad a bal kéz, és jobban nyújtózunk felfele, igyekszel tartani a csípődet. Itt is tarkóra is lehet hozni a kezed, figyelsz a stabil lábakra, és nyújtod, jól viszed fel a mellkas, csavarodsz, bal kezedet akár visszahozhatod előre, hogy tudd esetleg nézni az irányokat. Vissza felnyújtózunk, és leenged. Azaz, belégzéssel újra feljövünk. Kilégzéssel lefele néző kutyára, hátra érkezel. Jó? Azaz. Kicsit megmozgatod a csípődet, előre engedjük magunkat, letesz a térdünk, és bespiccelsz a lábakkal. Visszajövünk négy kézlábbal, spiccelsz, megfogod az egyik lábfejedet, húzod magadra, nyitod a mellkast, figyelsz, a talpak ne görcsöljenek, leengeded, végig tartod. Ez az. Még tartjuk így a lábakat, és így leenged, belégzés, kiskobra fel, végig húzod magadra a lábfejeket, és ebből hátraülünk, leenged a lábfej. Jó, az aktív láb, vagyis a behajlított, bespiccelt lábfejek mindig együtt velünk dolgoznak, nem teljesen lazán libegnek a levegőben, hanem próbáljuk mindig magunkra húzni, és itt megtartani. Jó? Végig tartod, húzod hátra magadra, jöhet fel a mellkas, ez az. Megfogod, vissza leenged négy kézlábról, térdnek a sákapocs, és akár itt is még jól magadra húzod a lábfejeket, vállak hátra, tartod a hasfaladat, visszahozod a kezedet, belégzés, kiskobra, figyelsz, próbáld magadra húzni a lábujjakat. És ebből hátra nyújtózunk, és egy lefele néző kutyába megérkeztünk. Visszanyújthatod a talpaidat. Jó. Járkálhatsz, figyelsz, a csípőd végig magasan marad. Jobb lábbal visszalépünk előre, a két kezünk közé, bal térd lent van. Felnyújtózik a bal karunk, figyelsz, csípőd előre érkezik, behúzod a bal térdedet magadhoz, hátra megkeresed a lábadat, behúzod szépen a sarkadra, ha kell, előre viszed az előső lábad, leenged a csípőt, első kézzel segíthetsz magadnak, és jól húzod magadra a lábad. Jobb kéz fel, és vagy összeérinted a kezeket hátul, vagy tarkóra hozod, és a másikkal pedig fogod az egész lábszáradat, és ezt egy picit megtartjuk. Jó? Ha esetleg nem érne oda a kezed, szerencsére mindig van egy heveder a környéken, vagy bármi sál, egyéb opció. Térded alá dupla matrac, ne felejtsd el, ha szükséges, vagy bármiféle egyéb párna. Jó? Beteszed a hevedert, áthúzod, és szépen így megtartod. Akár maradhat felnyújtott kéz, vagy csak simán tarkóra teszed, de figyelj, hogy a lábad itt se pihen bele. Jó? Nem vagyunk ilyen lazán, hanem végig húzod magadra, és aztán lehet, hogy el is fog érni a lábad. Tartjuk itt is a hasfalat, jól nyújtjon a csípőnk. Ha esetleg megvan a
Végpózunk, akkor ezt megtartod egy kicsit. Mellkas jön fel, tartod a hasfaladat. Mindkettő lábfej dolgozik. És vissza, leengeded magad óvatosan, nem puppan vissza a lábfej, hanem tudatosan vissza lerakjuk. És lefele néző kutyában megnyújtjuk a derekat is. Előre jövünk deszkapózba, átfordulunk, csillag, emel a láb egy picit. Leenged, ellenkező oldal. Tartod a csípőt, visszajövünk, lefele néző kutya, emel, bal lábbal előre jövünk. Jó? És fel. Vigyázz arra, hogy itt is visszaigazítod a csípődet. Ha kell a heveder, akkor újra megfogod. Jobb lábadat magadra húzod, jól felnyújtózunk a jobb kezünkkel, és húzod magadra, spiccel a lábad, jó? Teljesen beleér a lábfejünk a tenyerünkbe, és akár lejjebb is tudsz vándorolni, hogy szinte könyöködik, vagy a hóna a könyök hajlatig beér a lábujjad, jó? Toljuk el, és húzzuk egy magunkra. Végig behúzzuk az alhasunkat, maradhatunk felnyújtott kezes verzióban, vagy behajlítjuk a hátsó könyökünket, az alkarunkkal húzod magadra a lábadat. Bocsánat, egy picit elcsúsztam. Jó, hátul összefogod, és jön fel a mellkas. Mindkettő lábad aktív, és figyeled felfele, viszed magadat. Tartjuk az alhasat, tartjuk a fenekeket, vagy visszajössz egy picit kisebb dőlésszöggel, vagy végig csak simán megtartod magad. Jó? Vagy kétkezes opció. És végig húzd magadra a lábat, szeretnénk nyújtani a combunk első felét, és ebből szépen leenged, hátra nyújtózik, toljuk fel a bal kart, újra le, előre jövünk, hátra lépsz, deszkapózba, lefele néző kutyába. Jó, visszalépünk előre, jobb lábbal, hogy tudjak befelé lefordulni. Megnézed a lábakat, egy vonalban van, és meg egy széles terpezbe leengeded magad, vagy akár tenyereken megtámaszkodva, jó? Azt, ami neked engednek a hátsó lábak, és egy picit próbáljuk összehúzni, csípőre hozni a kezedet, és egy mély előrehajlásba leérkezni. Foghatod akár a lábszárakat, lábujjakat, téglát tehetsz magad alá, könyökre lejöhetsz. Ugye van egy csomó opció, egy párat már átvettünk eddig. Az egy picit előre is jöhetünk, és engeded le magad, közben bekapcsoljuk a hátsó combokat, felekünket, mintha szeretnénk felfele vinni sarkunkat egymáshoz. Ez az. Jó, megigazítod a terpeszedet úgy, hogy ebből hátra tudsz sétálni a karokkal, megtámasztod magad, és szépen beleülsz. Jó? Visszahozod magad a matracodra, hogyha kell. Megigazítod a terpeszedet, egyenes hátban vagyunk. Ha csak akkor hajlítsak a lábak, vagy szűkebbre hozzuk a terpeszt. Megpróbáljuk megfogni a nagy lábujjainkat. Ha nincs, akkor van egy hevederünk, amit akár a lábunk két vége felé teszünk. Jó? És így előre hajolunk. Csak egyenes háttal. Jó? Megoldás is, hogyha például előre szeretnél valamit megérinteni, akkor oda visszük a mellkast, jó? Nem gömböldünk befele, hanem előre húzod magad. Nyugodtan lehet használni a hevedert, lábfejeket visszafeszíted, vállakat hátra, és egy kicsit nyújtózunk előrefele. És ebből visszajössz, átnyújtózunk az egyik oldalunkra, vagy fogod a lábadat, vagy csak a talajt, vagy elveszed a hevedert, és most csak az egyik felén fogod. Így. Jó? Ez az. Nem feszülünk bele, lábfejek mindkettőnek aktívak, visszaegyenesek, és a másik oldal.
Tartod magad, egyenes a hát. És visszaegyenesítünk. Középre összezárhatjuk a lábakat. Jó. Egyenesen ülünk, lábfejek visszafeszítve. És innen még egy mély előrehajlás. Jó? Egyenes a hát. Nem görbülünk így bele, akkor visszavesszük a hevedert. Szépen. És így hajolunk rá. Lapockákat összekönyökök szűken, és előre hajolsz. Leengedheted a fejedet. Gömbölyi háttal, viszont aktív hasfallal visszaérkezünk. Megemelnek a karok válmagasságba oldalt, kinyitjuk egyik irányba, előre dől, megpróbálod megfogni a lábadat, vissza, egy-egy nyújtózunk, vissza középre, csavarodik, elér a lábfej, nyit a másik kar, végig együtt vannak a bokák, leengeded a talajhoz magad, nyújt a mellkas fel, és vissza, előre hajol. Jó, belégzés fel, nyit egyik oldalra mellkasunk, lába végig össze, bal kéz, ellenkező láb, hátra tartjuk együtt a bokákat, tol fel a mellkas, előre, felnyújtózunk, egyenes a hát, jobb kézzel megfogjuk a bal lábat, nyújtózunk, akár előre is jöhetünk, vissza-hátra tartjuk együtt a bokát, ez az. És még egyet előre, egy utolsót, belégzés fel, nyit az oldal, megfog a talp, nyújtózik a kar. Akár itt is áthúzhatjuk magunk fölött a karunkat, vissza-hátra támaszkodik, tol még fel a mellkas, előre jön mindkettő kar, mély előrehajlás, felnyújtózik, újra oldalnyitás. Akár jöhet a kar, mellkast visszük fel, lábak együtt, és ellenkező. Old ezt az oldalt még egyet. És ebből lejössz. Mély előrehajlásba. Foghatod a lábujjakat is akár, és nyújtózol előre. Kell, akkor picit előre mászol a matracodon, hogy legyen hátul. Ez az. És még egyet, jó? Kihúzod a mellkast, letolod hátra a fenekeket, mintha talajon állnál, behúzod magadra a lábujjakat, behúzod a hasadat, és ebből indulunk hátra, figyelsz, hogy gördülsz lefele, húzod a lábakat, és feljövünk egy gyertyapózba. Spiccelünk felfele, egy vonalban van a csípő, a fenekünkkel. Jó, és esetleg nyit egyit ki a lábunk, ha nem, akkor megtartod fent, lehúzod a homlokodra a lábfejeket, nyit a térd. Jó, vissza egy láb, másik láb, és egy picit megtartjuk a gyertyát. Mellkasba lélegzel, hasfalad aktív. És lassan leengedjük magunkat. Térdeket a homlokunkra, kezeket lenyújtózhatod, vagy akár megfoghatod a lábujjakat, vagy átkarolod a combok alatt, és ebből visszaengeded magad a talajra, magadra húzhatod a lábujjakat is, de húzd fel a homlokodat akkor, és egyet előre hintázhatsz még, és megtarthatod. Vagy egy picit ülve,
vagy akár visszaérkezel, savasana, akár betakarózol, lenyújtózol, átforgatod még a fejedet, karokat, megnyújtózhatsz. És semmi más egyéb dolgod nincs, hogy következő 6-8 vagy akár 10 percben megfigyeled végtagjaidat, mi történik, az érzéseket, érzeteket. Lazítod az arcizmokat, az állkapcsokat végig. És végig megtartod. Lazaságot, figyeled, hogy mi történik. És maradsz nyugodtan akár még fekve, még hogyha én most el is köszönök tőled, és amikor jól esik, akkor visszaérkezel.